Emmanuel Macron és tábora súlyos vereséget szenvedett az európai parlamenti választáson a szélső jobboldali Marine Le Pen nemzeti tömörülésével szemben, ezért az államfő bejelentett, hogy feloszlatja a nemzetgyűlést és előrehozott választásokat ír ki. Macron éjszakai beszédében elmondta, visszaadja a döntést a polgároknak az ország jövőjéről, és a választás első fordulóját június 30-ára, a másodikat július 7-ére tűzte ki. Ez egy súlyos elhatározás, de elsősorban a bizalom gesztusa. A bizalom önökben, honfitársaim, bizalom a franciák képességében, abban, hogy helyes döntést hoznak saját maguk és a jövő generációi számára, fogalmazott az elnök. Marine Le Pen üdvözölte Macron bejelentését, és híveihez szólva úgy fogalmazott, a nemzeti tömörülés a változás fő ereje Franciaországban. Készen állunk a kormányzásra, ha a francia nép bizalmat szavaz nekünk az előrehozott választáson. Készen állunk arra, hogy új irányba fordítsuk az országot. Készen állunk arra, hogy megvédjük a franciák érdekeit. Készen állunk arra, hogy véget vessünk a tömeges bevándorlásnak. Készen állunk arra, hogy a franciák vásárló ereje legyen a legfontosabb, jelentette ki. Le Pen pártja szavazatok csak nem 32%-át kapta. 40 éve nem fordult elő, hogy egy francia párt a voksok 30%-át szerezze meg EP választáson. Macron pártja, a Renaissance messze lemaradva, ennek felét sem érte el. A választók 11,5%-a támogatta. 0,5%-nyi különbséggel a szocialisták végeztek a harmadik helyen. Összesen 6 francia párt szerzett mandátumot az Európai Parlamentben. Az Euronews párizsi tudósítója úgy látja, hogy Macron és pártjának súlyos veresége sokakat sokkolt Franciaországban és az uniós blokkban is. Az elnöknek most 20 napja van, hogy kidolgozzon egy stratégiát arra, hogy az előrehozott választások után is megtartsa relatív többségét a francia parlamentben. Upcoming legislative elections that will be held on the 30th of June and the 7th of July.